Az elmúlt napokban a határtalanul program keretében Erdélyben jártunk, pontosan 6 napot töltöttünk el, és azt szeretném, hogyha összefoglalnátok, mi tetszett a legjobban, vagy kiválasztanátok egy-egy olyan helyszínt, esemény, kirándulást, ami szép emlék marad a továbbiakban is. Jó, ha pár pillanat alatt így átgondolod, mit beszélek, akkor Kira. Kezdted? Hát, igen, hát nekem Csicsicsó. Tápőszöcsőnek a testvér települése, és ott bementünk az iskolába, megismerkedtünk egy csomó ottani gyerekkel, mondták, hogy majd bejelennek Facebookon, meg Instagramon néve követtek valakitek, és így az osztályból. Mi volt a feladat? Mit csináltatok ott? Hát csoportokat alkottunk, ugye kettő gyerek volt velünk Csicsicsóiak közül, és negyed óránk volt, hogy bemutassuk egymásnak az iskolát, és ugye bemutattuk, utána pedig előadtuk, és ezt a lapot megkaptuk tőlük így emlékbe. Hát például ugye ezt mi mondtuk el róluk, és hogy például náluk az osztályzás az 1-10-ig van, ők 3 nyelven tanulnak, ugye román, angol és német, 50 perces a dolgájuk, és ilyen 15-20 perces egy szünet, és ennyi. Azt mondták, hogy szeretik ezt az iskolát, nekik is van ilyen farsang, meg ilyesmi, meg vannak nekik is szünetek, tavaszi szünet, ilyesmi. Jó, köszönöm szépen. Reméljük, hogy találkozunk még velük valamikor. Dominika? Nekem a békás szoros tetszett nagyon, a hatalmas sziklák, a hangosan csobogó patak, és még az esődés sem vett el a kedvünket. Ami nem is kis eső volt, ugyan, hanem szakadt az eső. De ennek ellenére ez volt neked a legszebb. Vivi? Hát nekem a sóbánya. És nagyon szép volt belőle, meg nagyon jól bányáztam. Helyileg hol volt ez? Parajdon. Nagyon sokat kellett legyalogolni, de még mielőtt gyalogoltunk, busz vitt le minket. Lent hidegebb volt sokkal, és lehetett ott vásárolni, meg volt ilyen kalandpark rész. Nagyon tetszett, meg ilyen kis játszótér. Uh-huh. És utána, amikor jöttünk fel, ott is máshol jöttünk fel, de ott is sokat kellett lépcsőzni fel. Tehát busz megint hazudtunk. De ennek ellenére tetszett a sok gyalogolás ellen. Bence? Nekem Torockó tetszett, azon belül is a székelykül. És ugye erre azt lehet tudni, hogy egy nap kétszer kell fel a nap, mert ugye akkor egyszer fel kell, akkor eltűnik, és aztán megint fáj a hegy mögül, vagy a szikra mögül. És nagyon szép volt, hogy a hegynek a lábában van a falu, és... És a házak, amik ugye különleges, és igen. Ilyet nem is láttunk egyéb településeken. Már, ha kiemelhetnél valami? Hát nekem a gyilkosnak tetszett a legjobban. Mert tetszett a gyilkosnak a legendája, és Kázán nem tudtam rajta csóna Kázán, hogy arra most sem volt lehetőség, de attól még nagyon szép volt, és... Köszönöm szépen! Köszönöm, akkor most a 26 napos kirándulás Erdélyben, nekem úgy tetszett a legjobb. Nekem nagy szóval tetszett a Ragyános Emlékháza, ott is a legfelső emelet, ahol ilyen interaktív játékokat lehetett kipróbálni. Uh-huh. Kipróbáltad valamelyik Erdélyben? Igen, az is kérdés. Igen, és sikerült is. Anya, de egyet kettő sikerült kérdés. Uh-huh. Értem. Dominika, ha választhatnál? Nekem az Kolozsvárra, a Mátyás királynak a emlékművel, ami közötte volt ez a második legnagyobb temploma. Oda be is mentünk, ott körbe lehetett nézni, hogy ilyesmi, meg a Mátyás királynak a szülőházán is elmentünk. Így Judit? Nekem Farkasnak nem tetszett a Tamási Áron emlékház. Igen, Farkasnak a Tamási Áron szülőfalúja. És az emlékháznál a még most élő rokonok mutatják be a szülőházat. A templom mellett volt a panzion, egyébként nagyon szép környezet van, és közvetlenül ott van Tamási Áron emléke, emlék
A sírelmény. A sírelmény. Igen. Ahol ugye koszorút helyeztünk el. Igen. Az utolsó napon emlékeztek még, hogy hol koszorúztunk? Igen. Vasvári Pál emlékszünk. Így van. Körösben Vasvári Pál emlékszünk. Jó, köszönöm szépen!